Úristen. Need to use your drone to locate a bomb. Tök jó, hogy van 2 hard creature-ünk. Húzzunk a gombol, milyen rossz. Az a bajos, hogy hol kéne keresni a bombát, azért csak megyek, amerre látok. Hát az emeleten. Emeletem? Nem nincs. 10 seconds. Your drone has found a bomb. Insertion in 5 seconds. Virgöksz. Kezdőjük. You've located a bomb. Make your way to its location. Ez egy shotgun? Azt hiszem, nem megnéztük. Hát ez egy shotgun, Pali. Miért? Nem akartam shotgunnal jönni. Nem megyek történtek. Vágj meg! Ezt a falat próbáltad ebreachelni, de ezt a falat, amit te van. Kemény volt ez a falat. És meg elhasználta a hard breach-et a... Nyomod. Jó, a backunk... Ott vannak benne, ott vannak benne, ott vannak benne. Láttam. Pali, nagyon jó vagy. Pali, nagyon jó vagy! Hát nem egy nagy ellenfél. Á, ne! Én akartam mindegy. Itt van. Szép. Op 4 eliminated. Yeah! Én vagyok a második. Hoztam mennyi HP-m maradt. És így hipfire-be ilyen menősen. Így tuf, tuf. Az jó, az jó kör volt. De rémes ez az izé. Rémes ez a fegyver, de... Ritka szart, mi csapatunk is ritka szart. De mi jobbak vagyunk, tehát... A backunk azt láttad volna, hogy mit csinált. Én láttam. Ember elkezdte, először megpróbálta bebreachelni a breachelhetetlen falat. Utána meg a soft ablakra elhasználta a hard breach-et. Te jövök izével, ezzel a kis négerrel. Milyen néger? Ennek DMR-je van. Tudom, azért jövök azzal. Csak ki akarom próbálni a DMR-t. Nem tudom, hogy kell használni amúgy, vagy mire jó ez. Balklik spamelés. Use your drone to Majd nem a DMR-t, hanem a kegyítjét. Hogyha használod, akkor föl lehet hívni az embereket. Hát tudom, de így megmondod, hogy kit hívjál fel, vagy mi? Mindenkit fölhív. És igazából csak ugye hang meg elfoglalja őket, és lehet. Viszont meg ugye van egy olyan passzív, hogyha meghal egy ellenség, akkor az ott hagy egy telefont a földön, de azokat meg lehet hackelni, és nem tudjuk nézni a kamerát. located a bomb. Filip benne áll konkrétan a seggébe. 10 seconds to insertion. Szia! De rémesek, Pali. Insertion in 5 seconds. De már Located a bomb. Make your way to its location and defuse it. nagyon rosszak ezek az emberek, ilyen 6 lövésből sikerült megölni a drónom, úgyhogy egy helybe álltam. Megölték egyáltalán a drónomat? Jó, Micsoda? megölték a drónomat. Miért a százalék jelet írta amúgy? Az helyet? Mármint tudom, hogy ugyanaz, de azért na. Tango spotted, vagy mit mondok? Nem tudom. Changing mags! Micsoda? 3 lövésből nem öli meg a DMR. Ez úgy komoly. Op 4 last stop standing. Na, Ugye faszomba kell googolni? Ja, megvan. de zavaró az a mute. Itt van. Itt. You must recover the diffuser. Feltűnt. One friendly operator remaining.
Jó, oké. Csak... Hogy benne Google konkrétan a kamerában is nem vesz észre. Jó. Op 4 neutralized. Jó, szép. Mission successful. Jó, Ivannak nem olyan borzalmas. Ja. Nem olyan rossz. A bakkunk titka szar. Akkor most én jövök bakkal. Ne, hadd szórakozzon, hadd örüljön. De már amúgy is jött, tehát... Akkor... Mit? Örülünk majd a parkának amúgy, Pali. Az jó. Kinek vannak jó fegyverei? Amúgy azért vagyok készen, mert rohadt jó karakter egyébként, fegyvere is jó, meg izéje, gadgetje is. Megint MK14 EDR lesz. AK-14, 14, AK-12, mert rohadt jó fegyver ebben a játékban. Igen, kinek van? Use your drone to locate a bomb. Húznak és észnek. Ja. Leestem a basementbe. Mi lehetett ennek? Hallottam valamit, de nem hiszem. Nem. Nincsenek itt. Emeltem, hogy most hallom. Ez konkrétan pontosan mindig ugyanoda izélnek teszik. Átlag kezdője, hogy csapat. Drone has located a bomb. Nob zombi. Igen, nem tudom, ugye Ubisoftan az a neve, hogy Ubisoft-nak, ezért úgy döntött, hogy minden Ubisoftos dologban ennek kell lenni. Belefutottam a mute-ba. Rostra vigyázz, mert You found a bomb. Make your way to its location and Mit defuse it. spompikelnek? Akkor nem értettem, hogy mit mondasz. Rostra figyelj, mert lehet, hogy nem tudsz. Vagy capkenjük. De figyelni, hogy nem tudod bármi. Jó. Deploying drone. Drone activated. Tango. Buck az benn van, ahogy nézem. Nem sokáig. Tehát rendesen történnek dolgok egyébként. Tényleg. Activating Selma sequence. Na. Spotted by scan. Ájtraszelt most bontottam fel. Szép. Felhívjam? Diffuser is Ah, no was meg longer a in your Wiz. possession. One friendly operator remaining. We have been eliminated. Rohagy meg. Mindegy. Ugat Fools. Na, a Fools nem rosszja. 7 killje van a Palinak. 7 kill. Szerintem csak az úgy kemény. Na. Basementre menjünk szerintem. Vagy ne? Hát akkor már nem. Hát akkor... Jó, most nem egy zsombor spawn peeking lesz egyébként. Menjek Kavírával? Nem megyek Kavírával. Bármi csak ne ő. 45 ACP. Kivel menjek? Frost. Hát kiválasztotta nekem. Jó karakter amúgy. Ja, csak nem tudom, hol kell rakni a Frostot, de Secure most the area. Keep the bombs protected. lehet, hogy fogom tudni. De a Lufiska Echo bazd meg amúgy, hova rakod azt a reinforcot. Loading new magazine. Most fent vagyunk? Igen, what no 1.5 dust room. Bomb location compromised. Plan accordingly. Itt van.
A drón valahol. Down to 10 seconds. 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Setting up. Az meg a sledge-ük. De amúgy annyira szeretem, hogy a sledge-üket arcon lövöm és nem hal meg egyébként. Jó sledge. Szép. Jó, megölt a legjobb emberüket. Igen. Az volt egy kill. Amúgy átlag egy. Igen, Warden próbálsz komplikálni, erre lehetett számítani. Ez mi? Van a két litóban a foglalkozó. Toxic Breach-el, nem tudom mit. Vigyázz, nem ugorjon be. Changing mags. Elvileg elég lobos, mert már belelőttem én sem tetszett. Nem kéne hagyni itt lent helyen. Igen, most gondoltam, hogy olyan akkor tudom úgy. Friendly last Pali, op. hol van a másik Pali? Hol van? Csak így létezget? Hova megy? Miért pisztoly van neked? Pali, mi a terv? Itt vannak amúgy valahol. Horror game amúgy. Ja. Ne ugassanak már kutyák. Op 4, last operator standing. Na, Jó. 1v1. Jó, szar a gyerek, aki ellen van, tehát. Nyerhető. Nehogy leugorj, te tart. Én az emberek olyan rossz. Jó, a harmadik. 4-1-es KD. Jó. Friendly's victorious. Hostiles eliminated. Nem Szép. tudom miért nem ő az első amúgy, mert jobb nálam. Hát nem feltétlenül jobb nálam, én most nagyon hülye módokon haltam meg eddig mindig. Na, defend. Olyan full kretén izék. Jó, amúgy ez az L2-A3. Jó kis fegyver. Mm. 9mm C1. Ők is van audio, amúgy van májnak. Visszatérek Kesselhöz, mert UMP45 kedvenc fegyverem amúgy. Be a játékba. Kurva jó fegyver. FMG 9. Ez mi? Ilyen UMP45 az annyira nóritói lett be a játékban, nagyon vicces. Lézer. Az is 45 ACP, nem? Hát név alapján azt mondjuk politikusnak. Valószínűleg valami. What's the shot? Ten seconds left. Pali, Down to hadd 5 öljen meg seconds. már a rohadt drónodat, szar. Esküszöm, nem bírtam eltalálni a rohadt izét. Setting Be the up. advised, Op 4 has located a bomb. Réka béka.
a gameplay-t, nem a félvilágot. Deterrent deployed. Erre jönnek amúgy szerintem. Most vagy olyan rosszabb ellátok. Hát azért mert beáll az arcomba. Szerintem értették. Emiatt, halljátok! Nem hallom. Nem hallom, mert olvasom. Milyen zém? Miről beszél? Volt itt, ezt nem látszik az adat. Swapping mags! Közben... Aha, itt vannak ketten is. A izénél, ahol van a kamera. Hát, még itt is van valaki, ahol én vagyok. Úristen, de rémesen hosszú idő volt ezt megölni. Miért? Ott vagyok a véga. Itt lesz valahol. Friendly's victorious. Yo. Hostiles eliminated. Addig lettem a végére, nem találkoztam senkivel ebben.